Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Gamehalom csatorna Chernobylite sorozatának 21. része. Itt vagyunk, igazából ott, ahol abba hagytuk, csak lepakoltam egy pár cuccot, fölszedtem a növényeket, és szintet léptem, és arra jöttem rá, hogy... ezt nem tudom, hogy írja. Van 7 darab képességpontunk, szóval lehet, hogy költekezgetni kéne. Kezdjük ezzel még, mert a Fekete Stalkerrel foglalkoznánk. És igazából egyébként ki is néztem egy-két fejlesztést Mihálytől, meg Olgától egyet-egyet. Megnézzük, hogy mennyibe kerül összességében az a kettő. Hol van Olga? Itt van lenne Olga. Hello! Mi ez az asztal? Ezeket én raktam le. Ha! Milyen fasz a kis cuccaink vannak itt. Ez ilyen... radioaktivitás csökkentős szoba, jól emlékszem. Fürdő. I've heard that it's possible. Why? Because it was used to save Moscow from the Chernobyl fallout at someone else's expense. The rain would wash down the toxic particles. The first cleanup operation was just 2 days after the Chernobyl disaster. Obviously, it was done in secret. The goal was to make the rain fall on smaller cities and villages in Belarus and Ukraine, for the cloud could reach Moscow. The little people suffered because of it. No one can even guess how many people died in the radiation-related diseases in the following decades. Of course, the Kíváncsi vagyok, hogy ez tényleg igaz. Even today. Every time I think about it, I wish I had 1 or 2 of those fuckers in the sights of my moss and nugget. I find that hard to believe. Nem lennék meglepve, hogy ez tényleg így volt. Kommunizmusban nagyjából mindent el tudok már képzelni. Olyan sztorik vannak a kommunizmusból. No need to explain yourself. It was a long time ago. Just hope you're smarter now. Those in power will always think of themselves first. Communism or no communism. Tény, viszont hogyha nincs kommunizmus, vagy nem azt mondom, hogyha nincs kommunizmus, akkor jobb. Azt mondom, hogy aspektusaiban jobb a demokrácia például, mivel a kommunizmuson kívül most a demokrácia van. Diktatúra, de a diktatúra azt tudjuk, hogy annyira nem. Jó. Igen. Mutasd, tökéletes szervezés, további 6 leltár. Igen, ezt szeretnék 2 pont. Lehet 3 dolgot fogunk kifejleszteni. Helyes. Menjünk. Gyorsan. Tudni akarom a Fekete Stalkernek a sztoriát. Addig iszok. Most azt hiszem más cuccok vannak. Probably not. Of course you wouldn't. So imagine this. Every piece of junk you stash is a brick of C4. You have to place it gently, wisely, and efficiently, otherwise it'll explode. To my knowledge, canned food doesn't... Don't interrupt. Why do you take everything so literally? It's a goddamn metaphor, goddammit. If I ever get to meet Tatiana, the first thing I'm going to ask is what she ever saw in a tedious egghead like you. You and me both. Lol. Anyway, you have to be careful and mentally present when arranging your shit. Trust that your life depends on it. That's lesson number 2. Okay. What's lesson number 3? It's called believe. Believe in what? Believe that you will find whatever you need in your bag without checking. Women practice this all the time. What do you say, student? I want to believe. Oké. Ennyi, jó. Jó, legalább itt nagyon nem kellett semmit se csinálni, csak végighallgattuk őket. 6-tal több helyünk van, ez nagyon király. A másik, akitől tanulunk, Olivier. Hello. What did you call me? I was thinking about this book I read once, The Divine Comedy, when it suddenly struck me how much you resemble the main character, Dante. Yeah? You know, descending into hell to find his beloved and all that. I'm impressed, Olivier. I didn't realize you were so well read. Igen, ez most engem is meglepett. Literature at the Royal Military College of Canada. And my father was especially keen on Shakespeare. Cry havoc and let's slip the dogs of war. God, did that get old. I knew there was more to you than a soldier for hire, Olivier. I guess I'm full of surprises. Just like you. Legalább egy picit megismerjük a többieket is. Na, kiképzés. Igen, persze. Jó. Tökéletes lopakodás. Nem Olivier volt. Hopp, nem, távozás.
Nem Olivier volt? Ki van? Mihály tanít meg minket. Mihály, régi barátom. What's up, my bud? I was just thinking, Mikhail, how did you get to be so knowledgeable about herbs and plants? Why? What's so goddamn strange about that? I never said it was strange. I'm just curious. You created your own compendium. No small undertaking. I studied a lot, you know. You studied botany? At what school? Best fucking school there is. The University of Life. Igen. I see. Give me that look. You can trust everything I wrote down, to the letter. I've always been into plants and mushrooms. All different kinds. Everything in my A gombák alapján miért másra gondolok? Csak a növények alapján is lehet másra gondolni. Drogkereskedelem. Really? But some of this stuff must be poisonous. Well, I have a strong stomach. But yes, I've had my share of accidents. Luckily for me, my stalker friends were there to save me. Adrenaline and gastric lavage are my bosom companions. Sounds serious. Gyomormosás. But I know what's out of it. It's a little something I call the scientific method. You should check it out yourself sometime. Tény egyébként, hogy az emberek ugye úgy tanulták meg, hogy pedig az. Tehát régebben így állapították meg, így tanulta meg az emberiség, hogy mi ehető, meg mi nem. Próbálgatták. Persze nem nagy mennyiségben, lehetőség szerint. Lehet, hogy abból tanultak, hogy valaki fogta, megette, és aztán megdöglött. De abból tanultak, hogy valaki megette. Jaj, tényleg most ezeket átnyomatom. Jó, kapacitás. Azt is ki tudjuk fejleszteni már? Nincs mindkettőre. Akkor kapacitás lesz. Pakolj meg! Mutasd meg, hogy kell pakolni. Olgától már egy csomót tanultunk. Így marad még egy pontunk. Sneaking, spying, wheeling and dealing, stealing, eavesdropping, tour guiding. Túrát vezetni. Have you got a problem with that? Guiding clueless Westerners in search of cheap thrills is an honest and, more importantly, lucrative business. But stop interrupting. Where was I? Surviving in the zone? Mennyi cucc van előtte? Among the many skills a man needs in the field, one is particularly important for a noob like yourself. Would you like to guess what it is? Wouldn't dream of it. In that case, I'll tell you. It's the art of packing shit better so you can carry more shit around. You don't look impressed. I know it doesn't sound as exciting as jumping from helicopters or fighting 10 opponents using nothing but your flying feet of fury. That crap is the special purview of our favorite soldier boy, Olivier. But imagine you have to smuggle 3 crates of your best rot gut through an NAR checkpoint, and you only have space for 1 in your inventory. And why? Because you didn't pay attention when I was giving you some invaluable fucking lessons about packing. Milyen agresszív mindenki velünk. Very special and important day because there's not enough booze and it's all your fucking fault. I'm sorry? But it's not too late to avert this catastrophe. Don't worry, the Pripyat 5 have got your back. I mean, I've got your back. Just watch me arrange chemicals, scrap metal, ammunition, and mask filters like a 3D puzzle. If you run into any problems, I will be your tour guide. Guide. Great. Looks like you're ready to save that wedding now. Oké. Köszönjük szépen a plusz 12 helyet. Ez a lecke azt hiszem megérte. És mehetünk a Fekete Stalkerre. Oda nézzetek. Megvan a maximum hely. Eddig ennyi volt pluszba, most már viszont plusz ennyi van még. Ez mi király már? Ezeket át is rakhatjuk, és akkor így meg is találom majd könnyen. Itt az első sorban vannak a fontos cuccok. Nem csak hasznos cuccok, a fontos cuccok. Na, Fekete Stalker, incoming. Kezdjük is el. A virtuális valóságba belépés valóság és az állam közötti állapotba juttat. Egész éjjel eltarthat, amíg feltárad a múlt titkait. Biztosan szeretnéd befejezni? Biztosan. Pláne, hogy nem csak eltarthat, hanem el is fog tartani. Nem tudom, hogy miért eltarthatnak írják. Lehet, hogy az angolban úgy fogalmazták, hogy it could take all night. Szóval eltarthat egész éjszaka, és csak nyersen lefordították úgy, amit írsz.
de nekem a kontextus alapján logikátlannak tűnik. Na mindegy. Listen, Georgi, I know what I'm doing, but there's no going back now. I know, my dear friend. It's just that we lost such a brilliant mind that terrible night. I'm afraid of losing you, too, all over some romantic squabbles. Semonov. Furcsa az a rész, hogy ott van. Szerintem hátaláltunk valamit. Misunderstanding also cost you your good looks. I don't want to listen to this anymore. No more distractions, you hear me? Oh yes, of course. I'm very happy to hear that it's all in the past now. Boris volt az, aki elárult minket, nem? Ki volt Semonov? Good. So let's get to it. I would like to see some results as soon as possible. We both know that she's the key. We've wasted enough time already. All right. Just don't do anything rash, please. We need to follow the proper protocols. So my dear friend Boris worked with Semenov even after the Chernobyl disaster. I wonder what happened to his face. And Tanya is the key. Leégett a picsába. What? Yeah, more secrets. I've got to keep digging. Mindenki Tatjánát akarja. Hát barátom, kifogtad azt a csajt az iskolában, akit mindenki meg akar szerezni. Ha másképp fejeztétek be a fejetekbe a gondolatmenetet, ennye-bennye. Na. Orvosi laboratórium 99-11-26. Ekkor már éltem. 2 éves kis pisis voltam. Itt egy lény. But here we are. Boris is dead. Truly dead this time. There's no reason to pretend otherwise now. I suppose I should have seen this coming. The mental projections you told me about, the visions, they've been building for some time. Szóval Boris meghalt. Van itt még bármi? Érdekes. Azon kívül persze, hogy erre jövünk. To be honest, I just thought that your hallucinations meant you were losing your mind. Prolonged exposure to Chernobylite often causes psychosis and hysteria after all. Why, I've seen the test subjects babbling about Cthulhu or wanting to save the world from rats. Meg akarjuk menteni a világot a patkány királytól. Azért mondom, ezek a Chernobylite lények, ezek ilyen kutató tudósok lennének? Vagy narkatonák alapvetőleg? Nagyon olyan a fejük, mint nem tudom, valami rá lenne húzva az arcukra. You really did it, my friend. You crossed the Rubicon. You achieved something that no one has ever achieved before. Well, except her. But she has a different purpose. You will be the first of your kind. You will help me bring about a new era of human evolution. You will help me reach the stars. Most vajon Borishoz beszél? Szóval a Fekete Stalker és Tatjana az nagyjából elérték ugyanazt. Forget your pathetic personal involvements. Distractions. Foolish distractions for the weak. Wasting your time seeking validation from others, but not anymore. You don't need any of that going forward. You're to be my right hand in the days to come. Igen, akkor ha jól sejtem, akkor Boris lett a Fekete Stalker. Azt hiszem. It's time to drop your old mask and don a new one. Time to become what you were always meant to be. The Black Stalker. Wake up soon. We've got plenty to do, you and I. So it was Boris all along.
started the Chernobylite trials on himself and became the Black Stalker. Dear God. Akkor a... Szólod a tornáca. I've told you everything you need to know, General. What seems to be the problem? The problem? That's what you're calling it. Look, I won't even pretend to understand what you and your lab monkeys are doing down there. And I wouldn't care if I did. Kozlov. What I do Ő fogott el care about minket. is this facility and the safety of my men. So the next time you decide to rush an experiment that can potentially release a bunch of fucking monsters into the world, please tell me beforehand so I have time to devise a strategy. First off, the shadows are key to our research. They are hybrids that... You know what? I won't bother you with details that you won't be able to understand anyways. And second, actually, no, I'm responsible to the board, not to you, Kozlov. Your job is to safeguard this operation, not lecture me on things you will never come close to understanding. In fact, the board wants you to cooperate closely, very closely, with my right-hand man. I would like you to familiarize him with all of our security protocols. Aha, és akkor így lett a Fekete Stalker az ilyen biztonsági ellenőr jó formám. Who? The freak in the black mask? You want to tell me who the hell he is? I like to know who I'm working with. If you need a name, call him what the rest of your men call him, the Black Stalker. One last thing, I know you don't share my views on the future prospects of this organization, but don't even think about throwing in the towel. If we fail, there will be hell to pay for both of us. There is no walking away now. Szóval mehet a zsarolás. Ha, eddig csináltad, most már csinálni fogod. Igen, nagyon úgy néz ki. And Boris, the Black Stalker is also involved in NAR security. Kíváncsi vagyok, hogy van-e még valami, amire rá kéne jönnünk. Szóval Boris volt a Fekete Stalker. Őszintén szóval reménykedtem benne, hogy én leszek a Fekete Stalker. Mármint így tudjátok, így a jövőben, vagy valami hasonló. Menedék reggel. És nincs plusz. Arra voltam kíváncsi, hát ha van még egy itt. Jó van, figyeljetek, én amondó vagyok, hogy ma már ne kezdjünk bele még egy napba. Mármint így, ja, igen, a mai nap már ne kezdjünk bele még egy napba. Mert nem szeretnék egy nagyon hosszú videót, legyen most egy ilyen rövidebb videó. Itt van all evidence points to the Chernobylite, várjatok, átfordítás. Minden bizonyíték arra enged következtetni, hogy Fekete Stalker képességei Chernobylite kísérletek következményei. De egész jól néz ki. Tetszik a maszkja. Szóval ja, figyeljetek, ha tetszett ez a videó, dobjatok egy lájkot, nézzetek körbe a csatornán, tudjátok, a szokásos. Ha van kedvetek esetleg, akkor térjetek vissza a következő részre is. Mondjuk, ha már eddig elnéztétek a sorozatot, akkor szerintem jöttök a további maradék részekig is, mert úgy lesz kerek a történet. Na de addig is, sziasztok!